meg nem aztán. De itt nem Megnézzük el a szívót, majdnem. Aztán, hogy most így komolyan. Na már basszus. Úgy, hogy ég a szény. Igen, úgy égették. Halám, sütséget. Mutka elviszi Nézd, a halám, igen, dilóban, minden rossz drogok. Action! Szóval elmondanak. Itt a kafa, tíznél, szedjen fel a félre. Rájtőzőleg. Gyere, így a... Nem mit Hallod, tudod, ne dolgos is van. te. Ráféno! Hallod, ne is te. Hallod, te rutat te? Hát ez így kurva rossz. Jó. Csívistek egy halál, nem tudom. Szép munkó. Na most fagasztjuk. Kabó versenyeztek ki, meddig figyelték, hogy eddig egy dolog, mivel egyes is kiszabál szűrőt. Számolta hány figyel. Tomá, popcorn, mozinon, ilyesmi, popcorn, kész. Mindjárt Nézzem, az még érdekesebb. Nem? Na, ne fordulgasson Már akkor. jó, már vele fogni. Meg egy kezdet igaz. Mama, no, mozi meg embernek. Hogy jár? Talán, jaj, gyere is te. Jó! Édes Isten! Ők álljon. Nő! Csak látsz, még egyszer köpérje. Ó, édes Isten! Jaj, basztál, gyöcsém. Elvis Presley! Jó! Már nem faggasd már. Édes Isten! Na még egyet tánc, még egyet köpjél. Mit csinálj? Még egyet köpjél ugye a kezedet. Ez a YouTube kapná egybe 10 pontot, bazd meg. Édes Isten! Elmegy! Már faggasd igaz. Menj oda, amikor ez milyen... Itt nyújt, hogy halál fognak rakja. Elmérj! Lépj akcióba. Nézd! Mindjárt. Kezd gyúgni a kazánbé, mindjárt visszatik. Kazánpiste, mindjárt. Már hogy így az oldalon fogok. Mi a tagolva? Az egész. Ki is aludt? Mi az Te akkor kántó? Még egyet köpi a kezedbe, Salinte. Gányér vagy vagy, komoly vagy. Tudjátok meg, hogy a kutya nyál a legjobb az elég. Kutya nyál? Aztán a ló nyál vagy. Na, lány, ilyenek szét csinálsz. Nézzek, nézzek, Hanna, meg nézzek, Kánto, Csabi, nézzek, Csabi, nézzek, gyere! Csabi, nézzek, gyere! Gyere, adok egy nyallítát! Csinálj valamit a szárdok, látsz valami. Valá, fasz is meg így, így, végáltott. De 20 perc művít is, valá, vedd a buzolós, hogy fasz is meg. Milyen békáján van,